Hogy amúgy ilyen buduka. Ez minden este is feladott néhány pár képét. Inkább galak. Most elbírod, most már világban. Zervére VB-re nem mindig jövök. Nála is van ilyen mentális találkozó. Belebaszom az ütőmet a kerekembe, én nem Igen, ennyi is így szokott. Van egy nagyobb adat számára, hogy soha nem Előbb meg én kaptam egy like-t. Utólag meg meg. Amúgy is milyen ütővel játszik, nem mindegy, hogy már nyíri bőrbe, fej, azt hinnek, hogy sem volt el. Hagyja.
Folytatjuk. Kurva sokat zoomolok, Tamás. Elmozdult a kapu. És le... Ja, egyébként nem lett volna gól, látod? Szerintem meg egy-egy. A Börzi. Igen, ez a tipikus nyugati törvény. Amúgy ő az agya az egész. Meg. A Zodi meg Morgan, meg két tipikus hülye gyerek. Kell neki valaki, aki irányítja őket. Na, az Alex. Nem ment be. Kapufa volt. Was a post! Nice pass. Kettő. Felhiszem Gábor. Jaj, mi van itt? Nice Morgan, nice. Itt volt a labda, meg 3 gól lett. De nem, amúgy tényleg így van, hogy annyira biztos, hogy laikus embernek is annyi. Nem a végén, hogy mi a kis, hogy
Ja. Ez már káosz. Hey! Jó volt. Advantage. Menjél, zavarjad! Visszavágtam veled a mindig között, vágtam meg rendesen. You got it. Dennis, you. Okay, what did Brandon? One down, one down, one down. Hoppá, írtak ki arra a kertre a kormányt. Advantage, advantage. Advantage. Eltöbték és így elhúztak, hogy teljesen. De úgy látom, hogy 3-6-ra fordul. 3-6-ra Jó, ki vagy var valaki most. Ha ő leesne, akkor fognák, hogy Hey!
fél lábbal a sírban van, de még az ő is egyet. Jó! Azt nem találtam el ilyen. Nagyon szép volt, szép volt! Azaz, nagyon szép! Jó! Most kurva jó vagy, Balázs. Bemegy, akkor sok energiát megszoktak van spórolni. Na, ennyi idő van még? Kizárás. 3. Ugye vagy oda? Ennyire fényképp volt. Vigyázz Balázs! Van vagy 3 perc. Mennyi az idő még? 3 perc? 7 perc? Senki nem akarja. Várj, senki, én most tudod, hogy Morgan átmegy, és félpályán jött. Átlövi mindenki gerekét. Egy kerék. A kapufát azért megtalálta. Nem baj, szokják csak. Ő érdekvédelmi képviselő. Megnézzük. De úristen, másfél perc. Hogy legyőzték őket, de játszottak. Hát! Aha. Ja, mert második volt. Mondom, hogy lehet állítani, hogy ahol mi a gyerek. Lehet, hogy szárral néztünk.
Nem ez volt a lényeg, hogy tehát a futball. Azért az elég azon, hogy mennyire tudsz rá is. Az jó volt az. Például Öreg itt! Na! látod, lefogják. Föl van kerék. Belemegy a kerekét, oda passzol valami. Fogták a Fölmelt a kerekét.